Üdvözlök mindenkit itt a legújabb videóban, és hogy a címből is láthatjátok, a mai nap pedig ismételten a Friendtekről fogok nektek beszélni, ugyanis a dolgok elkezdtek egyre és egyre komolyabbá fordulni itt ezzel a kis oldallal kapcsolatosan. Röviden, aki nem tudná, hogy mi az a Friendtek, lényegében ez egy applikáció, de most már van saját webes felületük, amit mindjárt megmutatok, ez is egy újdonság, és az a lényeg, hogy ezt össze tudjátok kötni a Twitter accountotokkal, és tudjátok mondjuk másik embernek a részvényét, azaz a kulcsait, így Friendteken belül kulcsoknak hívják, vásárolni, ezzel részesedést nyertek a ő részvényéből, illetve tudtok vele beszélgetni egy ilyen privát csoporton keresztül. Szóval erre való a platform, ezért hozták létre alapvetően. Szerintem egy jó kezdeményezés, abszolút látom a jövőjét, és a számok is alátámasztják, hogy egyre többen csatlakoznak ez a kezdeményezéshez. Mindjárt fogom mondani itt a híreket nektek, de még először el kell mondjam azt, hogy ami még talán ennél is fontosabb, az pedig az, hogy készülnek egy airdrop lehetőséggel a fejlesztők, és ezzel is olyan híreket hoztam, hogy mindenki maga alá fog csinálni szerintem, mert elképesztő számokat produkál ez a kis applikáció oldal, hívjuk bárhogy is. Na de itt elsősorban elhoztam nektek egy Twitter posztot, ezt az nftstats.eth srác posztolta ki. Egyébként nyugodtan kövessétek be, láthatjátok, majdnem 100 000 követője van. Nagyon jó dolgokat szokott itt a Twitteren posztolni, nagyon hasznos információkat oszt meg mindig velünk, szóval kövessétek be szerintem, hogyha mindig frissek akartok maradni, főleg NFT témában. De itt, ahogy láthatjátok is, hogy itt csinált egy Twitter posztot arról, hogy a Friendtek volume az a úgymond, ami tőke forgott adásvétel, az leelőzte a Ethereum chainen folyó NFT-knek az adásvételét, ami egészen elképesztő, mert tudjátok, ha NFT-kről beszélünk, akkor az Ethereum a number one, legpopulárisabb hálózat, és a Friendtek az megelőzte ezt az Ethereumot. Persze most itt írja, hogy már az Ethereum visszavette a volume-ba az első helyet, ami nyilván nem meglepő, tehát nem is lehet igazából a kettőt összehasonlítani, nyilván ez egy NFT platform, a másik pedig séreket tudsz vásárolni a másikon, de tehát hogy az, hogy akkora rá az érdeklődés, hogy egy Ethereum chainen folyó volume-ot mi megelőzünk a Friendtekkel, az szerintem egészen elképesztő, és látszik, hogy az emberek realizálták azt, hogy amikor jön az airdrop, akkor akár, most nem akarok nagy számokat mondani, de lehet, hogy több száz vagy akár több ezer dolláros airdropra is lehet itt számolni per account, azaz felhasználó fiók. És ami második Twitter posztot hoztam el nektek, az ugyanez a sráctól van. Itt lényegében azt írja le, hogy ugye ez a TVL, ez a Total, hogy mondjam magyarul nektek, ami ugye a platformon belül van pénz, így tudnám a legjobban megfogalmazni. Az már most flippelte, amikor annó a Blur kezdte a pályafutását, most tart 25.200 Ethereumnál, a Blurnek launchnál volt 24.000 Ethereumja, szóval egészen elképesztő hír, és aki nem tudná, hogy ez most mit is jelent, aki nincs annyira benne a kriptóban, annak most gyorsan elmondom. Ugye a Blur az egy NFT platform, ami hát nem is tudom, egy kicsit talán több mint fél éve van köztünk, és ott is akik annó farmolták a pontokat, úgymond gyűjtötték a pontokat, azok több ezer dolláros airdropot tettek szert. Ismerek olyat, aki 8000, illetve még 10.000 dollár fölött is kapott az airdropból, az csak azzal szimplán, hogy használta a felületet. Tehát ezek valós számok, ezeket itt meg lehet csinálni a kriptóban, csak foglalkozni kell vele, és nyitott szemmel kell járni. Azért is vagyok itt nektek, hogy megosszam ezt a fantasztikus lehetőséget nektek, mert igazából veszteni való nincs, tudjátok a kulcsokat, bármikor meg tudjátok venni és eladni, tehát semmiféle olyan nincs, hogy lekötöd, és akkor mit tudom, egy év múlva férsz hozzá. Nem, ez egy szabad piac, itt adásvételek 24 mennek, tehát ezzel semmi probléma. Na de visszatérve a Twitter posztra, tehát már most
nagyobb Ethereum mennyiség van ezen az oldalon, mint annó a Blur oldalán, szóval tényleg nem akarok itt nagy számokkal dobálozni, de szerintem, hogyha valaki kicsit is foglalkozik vele, akkor nagyon sok pénzt fog vele keresni az airdrop folyamán. De menjünk is át akkor magára szerintem a legnagyobb hírre, ami lényegében annyi, hogy ugye tudjátok, az elején csak egy applikációval tudtatok beregisztrálni ide, de most már van egy webes felületük, amit PC-ről is el tudtok érni, szóval ez egy egészen elképesztő hír. Még ami változás van, az annyi, hogy ide berakták a watchlistet. Ez lényegében annyi, hogy ez is hozzá fog járulni az airdrophoz, mert minél többen beraknak titeket a watchlistre, annál több pontot kaptok minden pénteken, ugye? Ugye pénteken kapjátok a pontokat, pénteken írják ezeket a pontokat jóvá, szóval ide meg is mutatom itt az én kis ez a csetelő felületem, ugye itt szoktam beszélgetni itt a srácokkal, lányokkal, és megköszönöm egyébként, hogyha még nem is veszitek meg a kulcsomat, mert nem is tudom most, hogy mennyibe kerül, mindjárt megnézem, úgyhogy megvenném, mert saját magadét is egyébként meg tudod venni. $13, tehát hogy aki megveszi, azt nagyon szépen megköszönöm egyébként, meg nyilván aki megveszi, attól vissza is fogom venni a kulcsát, mert ugye tudjátok, minél több kulcstartótok van, illetve minél több kulcsot birtokoltok, az is bele fog számítani az airdropba. Szóval ezek az információk csak ezért fontosak, azért is mondom el nektek. De mondom, hogyha ráraktok itt a watchlistekre, a watchlistetekre, akkor én is vissza foglak titeket watchlistelni, illetve még lehet meg is veszem a kulcsotokat, hogyha ti is megvesztek engem. Ez ilyen kis úgymond jó felség, összetartozás miatt mondom, mert mondom, hogyha birtokoljuk egymás kulcsát, és nem adjuk el, nem kereskedünk vele, annál több pontot kapunk minden pénteken, ez nagyon fontos. Szóval vegyetek fel watchlistes srácok, lányok mindenképp, meg én is akkor vissza foglak titeket venni, csak írjátok meg, hogy ki volt, aki felvett, azért mondom, hogy gyertek be mindenképp még a Telegram csoportomba is, annak is a linkje itt lesz a videó alatt, és akkor ott tudjátok nekem megírni, hogy melyik fiókból raktatok fel a watchlistre, mert ezt én sajnos innen ebből az irodából nem látom. Ja. De akkor ami még fontos, hogy majd ezt a linket ki fogom másolni, és ez alapján tudtok engem majd itt megtalálni a friendeken, ez is benne lesz a videónak a leírásába, jó? Szóval ez ilyen egyszerű. Még amit el akartam nektek itt mondani, az annyi, hogy ugye tudjátok, hogy csak ilyen kódokkal tudtok regisztrálni ebbe a Friendtech nevezetű dologba. Még itt van 1, 2, 3, 4, 5 darab szabad kódom. Ezt mind az 5-öt be fogom rakni a videó leírásába, és ezzel fogtok tudni beregisztrálni ebbe a felületbe, ebbe az oldalba, applikációba, hívjuk bárhogy is, attól függ, hogy fogjátok majd használni. Egyébként használom a telefonos verziót is, és akkor el tudjátok kezdeni itt a pályafutásotok, hogyha szeretnétek persze. Regisztrációval kapcsolatos bármi kérdés van, egyébként pofon egyszerű. Mondom, az invite, ezzel fogtok tudni regisztrálni, de mindjárt megmutatom, hogy van, de egyébként az előző videóban ezt már mind megmutattam, szóval nézzétek meg, de most gyorsan megmutatom. Megszakadt valamiért a OBS, nem tudom mi történt, de szóval az a lényeg, azt akartam mondani, hogy gyorsan akkor megmutatom, hogyha valaki tényleg regisztrálni akar, egészen egyszerűen jöttök a Twitterre, itt beírjátok, hogy Friendtech, és akkor erre rányomtok, erre a Friendtechre, és akkor egészen egyszerűen végigmentek a regisztráción, ez pofon egyszerű, de mondom, hogy ha elakadnátok, nézzétek meg az előző videómat, annak is a linkjét berakom a leírásba, akkor hogy mindenki könnyen megtalálja, és akkor fogtok tudni regisztrálni. Szóval így összegezve a dolgokat, szerintem ez egy nagyon jó lehetőség mind arra, hogy farmoljuk a pontokat, azaz minél nagyobb részt, úgymond szeletet kivegyünk a tortából, amikor el fog jönni az airdrop, mert szerintem ezt igenis komolyan kell venni. Még ami fontos, akkor vegyetek fel watchlistre, hogyha gondoljátok, azt nagyon szépen megköszönöm én, és akkor azt viszonzom, illetve hogyha ki gondolja, az nyugodtan vegye meg a kulcsomat, és attól én is vissza fogom venni a kulcsát természetesen, csak majd akkor gyertek be mindenképp a Telegram csoportomba, és akkor ott tudunk akár napi szinten is erről kommunikálni, meg bármi kérdésetek van egyéb mással. Szóval tényleg gyertek be oda, mert ez elég hasznos információk szoktak ott elhangzani. De akkor a videót le is zárnám, nagyon szépen köszönöm a figyelmet, remélem, hogy informatív volt számotokra, és találkozunk a következőben. Sziasztok!